Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai magyar nyelvi videó témája a magyarországi fürdők. Magyarországon körülbelül 500 fürdő van. Ezek között vannak gyógyfürdők, termálfürdők, strandok és uszodák. Vannak török fürdők is még ma is, a régi török időkből. Mit mondunk, amikor fürdőbe megyünk? Így vásárolunk belépőt. Egy napi belépőt kérek kabinos öltözővel. Celodnevno stopnico prosim z uporabo kabine. Egy napi belépőt kérek kabinos öltözővel. Vagy egy napi belépőt kérek szekrényes öltözővel. Celodnevno stopnico prosim z uporabo garderobne omarice. Egy napi belépőt kérek szekrényes öltözővel. És mi van a táskánkban a fürdőben? Van papucs, copáte, köntös, kopálni plascs, úszósapka, plavalna kápa, törölköző, brisace, fürdőruha, kupálke. A fürdőben van medence, bazén, sauna, büfé, öltöző, kabina, zuhanyzó, tus. A fürdőben, a medencében, a szaunában, a büfében, az öltözőben és a zuhanyzóban lehetünk. A szaunában azt jelenti usauni, a büfében pedig azt ubuféjú. A büfé, az öltöző és a medence szavakban magas hangrendű magánhangzók vannak. Tehát e, ő és ü. Ezért ben a végződés. A büfében vagyok. Szem, ubiféjú. A büfében vagyok. A szauna és a zuhanyzó szavakban pedig mély hangrendű magánhangzók vannak. A, u, ó. Ezért ban a végződés. A szaunában vagyok. Szem, usauni. A szaunában vagyok. Kellemes fürdőzést kívánok! Köszönöm a figyelmet, és viszontlátásra legközelebb!